One, two, a one, two, three, four. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a nevem Csiki Sándor. Ma én leszek az, aki elmeséli önöknek, hogy szerintem és általában a nagy közönség szerint miképpen is kell egy egész pulykát úgy megsütni, hogy egészen biztosan nagy siker lehessen. Kezdjük mindjárt a pulyka sózásával, ez nagyon fontos momentum, és ez az egész pulyka 6%-os sóoldatban egy éjszakán keresztül ázott. Miután leöblítettem ezt a pulykát, nagyon fontos, hogy a bőrét egészen szárazra törölgessen. Készítsük el a tölteléket. A töltelék ebben az esetben, mint láthatjuk, burgonyából, hagymából, petrezselyemgyökérből, szállított kenyérkockákból, bagettből készítettem, valamint szép, friss petrezselyemből, sóval, borssal, zöld fűszerekkel, mert hogy zöld fűszereket érdemes használni mindig, most is. Kezdjük a burgonya tisztításával. Hagyma. A hagymát megtisztítjuk, szálasra vágjuk, tehát nem kell finomra vágnunk ebben az esetben. Előmelegítem a serpenyőt, majd vajat dobok bele, ebbe kerül a hagyma. Ezt elég hosszú ideig fogom dinsztelni ezt a hagymát, szinte már hagyma lekvárt készítek, és még valami kerül hozzá, a petrezselyem, amit ugyancsak megtisztítok, és apró kockákra vágok. Most pedig hozzáadom az előző nap megszárított bagett kockákat. Egy kis só mindenképpen kerül bele, a bors az mindig jó, és hát persze ne feledkezzünk el kakukkfűről, a zsájáról, petrezselyem zöldjéről sem. És a keverékünket lassan félre is tehetjük, mert ehhez már csak egy dolog jön, a megfőtt, vagy majdnem teljesen megfőtt burgonya. Ezt a burgonyát itt a serpenyőben fogom összetörni. Egyébként egy kevés vizet is, levet is a burgonya főzőlevéből is adhatunk hozzá. Nem sokat, de egy keveset. Tegyük félre, hagyjuk egy kicsit hűlni. Ám mielőtt még egyébként beletöltenénk, majd még egyszer kóstoljuk meg. Hidegen egy picit más mutatnak az ízek, már csak ezért is. Adjunk hozzá gyönyörű kis friss ízű snidlinget is. Az 5. alapíz az umami, az többek között a hagyma révén jelenik meg ebben az ételben, de ne bízzuk a dolgot véletlenre, és az egyik legmagasabb umami tartalmú sajttal, parmezánnal is szórjuk meg. Egyelőre itt tartunk, a következő fázis a pulyka hasüregének megtöltése ezzel a nagyszerű keverékkel, és a sütés minden hálaadás napi pulykasütés leglényegebb. Itt van a szépen leszárítgatott bőrű pulykánk. A hasüreget kicsit megsózzuk, túl sok nem kell bele, hiszen a töltelékünk is sós. Rakhatunk még bele egyébként olyan fűszernövényeket, ami nagyon nem került elő. Egy csillagán is beledobom. Amennyiben megtöltjük a pulykát, vagy bármiféle madarat, így a háladásnak a pulykánkat is, akkor valamicskével hosszabb sütési idővel kalkuláljunk. Ez csak azért érdemes, hogy hány órára hívjuk a vendégeinket. Még annyit tehetünk, elválasztjuk a bőrt a mellehúsától, és alárakunk egy kis vajat, hiszen jóval szebb madarat készíthetünk, mint egyébként enélkül. Ezt követi majd az üreg lezárása, ezt hústővel fogjuk csinálni. Másrészt majd össze fogom kötözni a combot is, zárja majd itt a nyílást. De ezt már csak egy dolog követi, az, hogy betesszük a sütőbe. A tepsit azt a sütő alsó harmadába helyezzük. Adjunk még a tetejére egy kis olajat, egy kevés vizet alá, nem sokat, éppen csak. Különféle viták folynak arról, hogy a pulykát hogyan kell kezdeni sütni. Sokféleképpen lehet, amit most mutatok, az biztos, hogy működik. 250 fokra állítottam a sütőt, nem volt előmelegítve, és mellével felfelé a sütő egyharmadánál beltettem a pulykát. Majd pedig bezárom, és kezdődjön a sütés. Most gyorsan készítsünk el egy olyan fajta kencét, amivel a bőrét kenegetem majd.
méz, ecet, olaj keveréke, teszünk hozzá egy kis cayenne-borsot, cseppnyi csípősség, 1-2, és készen van a kis keverékünk. Ezzel, ecsettel, ezzel fogom majd kelegetni a pulykának a hátát, a bőrét, és nagyszerű barna színű lesz, és plusz ízeket fog kapni. A sütőnk elérte a 250 Celsius fokos hőmérsékletet, most következik egy lényeges mozzanat, mégpedig az, hogy a 250 fok helyett beállítjuk a 180 Celsius fokos hőmérsékletet, a továbbiakban ezen a hőmérsékleten sütjük a madarunkat, amit most mézes, ecetes, olajos keverékkel bekenek, és nehogy véletlenül megjégjen ez a kis zsenge, finom bőr a tetején, ezért ráteszek lazán egy alufóliát, és így helyezem vissza a sütőbe. Ennél nem kell jobban lefedni. A pulykánkat időről időre azért locsoljuk meg azzal a kellemes, kedves pecsenyelével, ami alatta összegyűlik. Szó esett róla, hogy a pulykánál, és általában ezeknél a madaraknál fél kilogrammonként 15 percet érdemes számolni a sütési időre, hogyha töltelék van benne, hosszabb idő kell, ha nincs, akkor kevesebb, de azért a legbiztosabb módszer és a tudományos, ha megnézzük a maghőmérsékletet itt a comb mellett mérve, beleszúrjuk a hústünket, és hogyha 60, de még inkább 70 fok közelében van, akkor úgy tekinthetjük, hogy a pulykánk elkészült. A pulykánk pihen, mert ugye minden sültet azért hagyjunk a fogyasztás előtt egy kicsit pihentetni, ez legalább legyen egy 5-10 perc, ne azonnal vágjunk bele, lehet egy picikét hosszabb is, akár meg is fordíthatjuk, ezt most nem teszem meg, így van, és közben készüljünk elő a tállal, mert hogy egy ilyen nagyon ünnepi tálalást szeretnénk adni, mozgassuk a fantáziánkat, használjunk színes mindenféle leveleket, virágokat, ehetőt, nem ehetőt, gyümölcsöket, és íme elkészült a háladás nevű pulykánk. Jó étvágyat hozzá!